A szedjed, Mesi. A levébe. Én nem szoktam csak kanyarra. Akkor inkább Mesinél fogjunk egy pillanatot se. De mi nagyon ilyen óvatosan fogjuk ki, hogy utána meg így ellen. Ugye a legfinomabb. Meg paprikával. Így. Mutatom, hogy készítem. Az alapja házi füstölt szalonna, mangalica szalonna, amit felkockáztam, és forró serpenyőbe szépen zsírjára kisütöttem. Nekem a gyerekek ezt nem szeretik a lecsóba, ezért, amikor már szépen kisült, én kiszoktam szedni, és akkor nálunk mindig ez a chips, és imádják elfogyasztani. Itt látjátok, hogy milyen gyönyörűen sül már ki a zsírja a szalonnának, viszont a lecsónak nagyon-nagyon finom ízt ad ez a füstölt szalonna. Csak nekem ugye a gyerekek nem szeretik benne a szalonnakockákat, mikor úgy visszapuhul, ezért én ki szoktam szedni, mert így kisütve örömmel megeszik, viszont a lecsóban nem akarják elfogadni, de ha te szereted, akkor nyugodtan hagyd benne. Mikor szépen kiszedegetted a kisült szalonnát, akkor a kislányom segített most itt hagymát vágni, úgyhogy látni fogjátok, hogy az egyik hagyma még későn vettem észre, hogy kockára kezdte el vágni, és amúgy a lecsóba az a jó, hogyha hosszára van vágva a hagyma, és úgy kezditek el szépen üvegesre dinsztelni. Itt már rárakom ugye a hagymát, végig a takarékon legyen a gáz, hogy nehogy megégjen, kavargasd a hagymát, és én nagyon-nagyon szeretem, amikor a gyerekek is segítenek, mert minden pici probléma javítható, és ez is megoldható, hogy egyik egy picit nagyobbra lett vágva, a másik kisebbre, de egy picit majd be fogom takarni, és meg fog puhulni a hagyma, és nem jelent problémát, hogy nem egyformára lett vágva. Én nagyon-nagyon szeretem, amikor a gyerekek segítenek, és nem szeretném ezzel elvenni a kedvüket, hogy esetleg azon megakadok, hogy valamit nem úgy csinálnak meg. Na, itt már látjátok, hogy ugye eszik a kisült szalonnakockákat. Nálunk ez a chips. Alacsony lángon hagyjátok a hagymát, hogy minél jobban megpuhuljon, és én rászoktam már ilyen félidőben, amikor már kezd puhulni a hagyma, vagy így dinsztelődik már, akkor rászoktam tenni még a kolbászt, és a kolbásznak is kijön a zsírja, és akkor ezzel együtt még akkor tudom így dinsztelni a hagymát is. Nekem a gyerekek nagyon-nagyon szeretik, hogyha sok benne a kolbász. Néha megkeveritek, és hagyjátok még, hogy puhuljon. Én egy picit most ezt betakartam, hogy minél jobban puhuljon a hagymám, és utána már rendben is volt, mert egy negyed óra, 20 percig biztos itt tudjátok szépen hagyni alacsony lángon,
hogy a hagyma megpuhuljon, mert utána már nem fogjuk sokáig főzni a lecsót. És nagyon-nagyon finom ízt ad neki a füstölt szalonna, a házi mangalica kolbász. Ezek nagyon-nagyon finomak, és jó alapanyag egy lecsóhoz. És én örülök neki, hogy a gyerekeim nagyon szeretik is mind a kettőt. Itt látjátok, hogy milyen szépen sül ki a kolbásznak is a zsírja. Néha egy picit azért keverd meg, és nyugodtan hagyjátok ott egy 20-25 percig alacsony lángon, hogy a hagyma minél jobban megpuhuljon és úgy dísztelődjön. Amikor már kész, akkor majd jöhet rá az üveges lecsó, amit manapság már kézműves lecsónak hívnak. Látjátok, milyen gyönyörű, ezt én tettem el, napsütötte paradicsomból, és a napsütötte paprikából. Ez nagyon-nagyon finom, és gyönyörű színe van. És itt tettem rá az összevágott fokhagymát, ez olyan 3-4 giriszt elég, és amint a fokhagymának feljött az illata, akkor már lehet rátenni a lecsót, szépen borítsátok rá. Én most itt 3 üveg lecsóból főztem, és semmi mással nem fűszerezem, csak zöld fűszereket használok a lecsóhoz, illetve borsót. Itt ki szoktam mosni még az üvegeket, és szépen átkavarom, és jöhet ezután a fűszerezés. Én ezeket a zöld fűszereket saját magam szárítom, és őrlöm. Itt zsáját tettem rá, bazsalikomot morzsoltam rá, oregano, ezek nagyon-nagyon finom zöld fűszerek, és a paradicsomos ételekhez nagyon-nagyon finomak. Itt nagyon pici borsót tettem rá, fekete borsót, és a fűszerekkel, a zöld fűszerekkel együtt átkavartam. Itt még tettem rá chili paprikát, mi nagyon-nagyon szeretjük, hogyha csípős, a fűszerekkel keverd át, a sót mindenféleképp kóstold meg, mert a szalonna és a kolbász is sós, és kóstolj rá, még mielőtt esetleg több só kerül bele, hogy szükségesen még belerakni sót. És letakarják, és kb. egy 25-30 perc elég neki, amíg a zöld fűszerek és a fűszerekkel együtt úgy összerotyog a lecsónk, és már kész is. Mi friss kenyérrel szeretjük enni, de ez a kenyérnek az a különlegessége, hogy ezt is én készítem, vadkovászos kenyér, nagyon-nagyon finom, és erős paprikával szeretjük enni. Jó étvágyat hozzá, ha tetszett a videó, oszd meg másokkal is, kövess be, és küldj nekem egy lájkot, és köszönöm, hogy itt voltál és megnézted a videót.